Nagy szeretettel üdvözlünk mindenkit, a csapatunk neve a Betyárok. Én személy szerint ma másodszor vagyok itt, és nagyon remélem, hogy győzni fogunk. Ha esetleg mégsem, akkor pedig örülünk a részvételnek. Prišli sme k vám do Sládkovičova zo Sklabine v okrese Martin medzi horami Veľkej a Malej Fatry a prišli sme vám ukázať, čo vie vyrobiť náš pán Bača, klobásu svojej produkcie. Ja mu dám slovo, nech sa páči. Dobrý deň. Ja som už povedal, že hej, my sme z Turcva zo Sklabine. O vás sme sa dozvedeli, lebo od vás bol tým v Martine na klobásy robiť v októbri. A ešte sme sa potom stretli s nejakými známymi v Baskom Petrovci, tiež na Klobása feste, tak tí už nás presvedčili, že musíme prísť, tak sme tu. Csorváson, Diószeg testvértelepüléséről érkeztünk. A Csorvási Szlovák Önkormányzat és a Csorvási Szlovákok baráti körének tagjai vannak jelen most pillanatban, vagy itt vannak, és az idei a 15. alkalom, hogy részt veszünk rajta. Mindig a részvétel a fontos, nagyon jól érezzük magunkat, és az a célunk, hogy a csapat jól érezze magát. És a diószegi testvér településünkön, barátaink körében tölthessünk egy kis időt. Mi Csabrendekről érkeztünk, a szomszéd település, Nagyföldémes testvértelepülése vagyunk Magyarországon, és ők hívtak meg a mai rendezvényre is bennünket. Mi harmadik alkalommal veszünk részt ezen a kolbásztöltő versenyen. 2020-ban érkeztünk először, nagy vágyaink voltak arra, hogy meg is nyerjük ezt a versenyt, és sikerült, és 2020-ban mi lettünk az első helyezettek itt Csabrendnek. A mai napon úgy érkeztünk, hogy a testvértelepülésünkkel közösen fogjuk megmérettetni magunkat, és nagyon örülünk, hogy itt lehetünk. Köszönjük a polgármester úrnak, Nagyföldémes polgármesterének, Gők Ferenc úrnak, hogy meghívott bennünket, és köszönjük a szervezőknek, hogy jelezték, hogy várnak bennünket ismét vissza. Nagyon örülünk, hogy itt lehetünk, és reméljük, hogy jó napot fogunk zárni, és az elsők között lehetünk a mai napon is. Polovnícka spoločnosť Duna Sládkovičov tvorí dlho 10-ročnú tradíciu slovenského polovníctva a hlavne Sládkovičov. A už koľkatý je to ročník? 17. ročník, 15. ročník, 15 krát sa už zúčastňujeme tejto sládkovičovskej slávnosti. Mi smo ekipa Sremska svinjokolja i kobascijada iz Šida iz Srbije. Mi već 20 godina organizujemo Srem Klob Kop Fest u Šidu. To je takmičenje u brzoj obradi, takmičenje u pravljenju kobasica i takmičenje u jedenju kobasica. Ovdje dolazimo već 5 godina, uzastopno družimo se jer imamo saradnju sa Klobaskovim klubom Slatkovića, oni dolaze kod nas, mi kod njih, a ove godine su nas zvali pa smo doveli ekipu za brzu obradu. U 11 sati će biti pokazno naš dosadašnji rekord, 3 čovjeka svinčio 120 kg za 3 minuta i 15 sekundi. Ove godine tu pokaznost će raditi 5 minuta, tako da se publika može zadovoljiti da pričaju o tome da i ovo postoji u Evropi. Dobrý deň, my sme sa prihlásili prvýkrát a máme takú skúšobnú prvú jazdu a uvidíme, ako to dopadne celé. Potešili sme sa, že ste nás uvítali v Sládkovičove. Pred 9 rokami sme boli tuto na 5. mriežky a teraz očakávame troška lepší výsledok. Sme z Báčského Petrovca zo Srbska. Toto je Michal Baláš, ja som Jaroslav Pinčír, Marek Šúrovský, Denis Baláš, Matej Baláš, Michal mladší. Tu sme všetko rodina, tak sa aj voláme, že dolnozemskí bratia a Bapet z Báčského Petrovca chlapci. Výrobkami zo Sávašu priamo od babky. Tak sa páči. Na zdravia
Tešíme sa Sladkovičove na aspoň 3. cenu. Majte sa krásno podujatia a sme nadšení, že sme tu. Ďakujeme vám veľmi pekne aj za organizáciu. Majte sa, dovidó. Na sziasztok! 15 éve járunk ide Diószegre a Kolbász Fesztiválra. Mindig ugyanolyan szeretettel jövünk minden évben. Nagyon szeretünk ide járni, mindig profi a rendezvényünk, és nagyon jó a társaság is. Imádjuk a testvértelepülésünket, úgyhogy ennyi. Veszünk részt ezen a Kolbász Fesztiválon. Reméljük, hogy sikerülni fog, de mink jöttünk szórakozni, mert nem minden az, hogy nyerjünk. A szórakozás a legjobb, ami lehet. Klobásová manufaktúra z Dededu. Chodíme pravidelne na tieto preteky. Sme radi, že sa zíde táto komunita výrobcov klobás, ktorí si myslia, že vedia vyrábať klobásy. Chceli by sme urobiť alebo dosiahnuť ten najlepší výsledok, ale prišli sme za to, aby sme sa zabavili. Každému držíme palce a tešíme sa z dnešného dňa. Ďakujem pekne. My sme Aero Familia, sme lokálni zo Sladkovičova. Na Klobásovom festivale sme už 5. rokom a máme za sebou úspechy, nejaké 3., 2. miesto a aj 1. Inak naše klobásy robíme podľa veľmi starého receptu, ktorý dedíme už po generácie a naši predkovia pochádzajú z dedinky Pitvaroš, čo bola slovenská dedinka na území juhozápadného Maďarska blízko veľkého mesta Békéscsaba, ktoré je práve preslavené originálnou pôvodnou csabajskou klobásou. Vasas pasasok vagyunk, Szentről érkeztünk. Természetesen meg akarjuk nyerni a versenyt, és üzenjük a szervezőknek, hogy nagyobb sátrat kell jövőre szervezni. Köszönjük szépen! Alsószaliből érkeztünk, 13. alkalommal vagyunk itt. Szeretünk kolbászt készíteni. Hanyadik helyre vagytok? Az első helyre várunk, mert azt Zdravím, my jsme z partnerského města Sládkovičova z Ivančíc, které se nachází asi 30 km od Brna. Klobáskového festivalu se někteří z nás účastní už po 16. a přijeli jsme si sem hlavně tady tu událost užít a podívat se zase za našimi kamarády. Nemeskajallul érkeztünk, egészségkárosultak szervezettű csapat vagyunk. Diószegen vagyunk ma 12-szer, 13-szor, nem tudom pontosan, és nagyon tetszik nekünk itten a helyi kolbászklubbal. Ma több mint 10 éve kapcsolatban vagyunk, jó viszonyunk van egymással, ők is voltak ma nálunk kalbászversenyen, mert mink is szoktunk a faluban kalbászversenyt csinálni, és a mai naptól azt várjuk el, hogy azért jó eredményt érjünk el, mert mindenki azért jött ide, hogy megismerje új barátokat, tudjunk találkozni mi többet, és a helyezés az nem annyira fontos, mint a barátság. Köszönöm! Sme mužstvo Balintovci, sme prvýkrát na tejto súťaži, vidím, že má veľkú účasť, takže ako verím, že nezanikneme. Venujeme sa výrobe klobás, sme z Osenca, blízki susedia, ale robíme to v podstate amatérsky, lebo nás to baví, takže ako asi toľko.